A délvidéki falvakban, városokban néhány évtizeddel ezelőtt, amikor még a tévét is csak hírből ismerték, a hideg téli estéken nem volt olyan nap, hogy ne került volna elő a fiókból a kártyapakli. Ezt az egykoron hajnalig tartó csaták szokását elevenítette fel a délbácskai Temerin férfi népe. A preferenc inkább az értelmiségiek körébe hódolt, míg a darli, a kétkezi munkások, parasztok, kubikosok művelték. Temerinben 60-as évek volt preferenc iskola is, erről a korabeli sajtó ad hírt, és nyomára bukkantam egy adatnak, hogy 1925-ben a helybéli kaszinóban a temerini ipartestület darli bajnokságot szervezett. Ez volt az első darli bajnokság Temerinben. A temerini darli vagy egyes tájegységeken tartli kártyajáték bajnokságának ötlete 8 évvel ezelőtt született meg, mindössze néhány kártyapartnerrel. 2002-ben rendeztük meg az első darli versenyt, ahol 14 párossal, szóval 14 csapattal indultunk. Na most 2002 óta ez évről évre ugye fejlődik, úgyhogy most a 8-ra 39 csapatunk van, szóval 78 emberről van szó. A dardlit 32 lapos magyar kártyával játsszák, és az adu felső éri a legtöbbet, majd az adu 9-es, és így tovább. Színre színt kell rakni, ha pedig adunk nincs, akkor bármit, hogy elérjük a bűvös 501 pontot. A dardlizók szerint rafinált kártyajáték. Jó játékhoz elsősorban kell egy jó partner, 20% szerencse, 80% tudás. Vagy fordítva. A rossz játékosok azok fordítva mondják, hogy kell 80% szerencse, 20% tudás. És itt a bökkenő. A végső 501 pont eléréséért folytatott küzdelemben bizony előfordul a nézeteltérés. Eddig szerencsére csak verbálisra került sor, amelyen mindig tudott segíteni a háromtagú konfliktus elhárító bizottság. Bizottságnak az a feladat, hogy eldöntse, hogy melyik csapatnak van igaza, de megjegyzem, nagyon-nagyon ritkán történik arra, hogy ennek a bizottságnak. Én az 5. évben veszek ezzel részt, úgyhogy azt hiszem, hogy csak egyszer volt rá alkalmunk reagálni. Előfordul, hogy csupán 1-2 pont dönt a nyertesről, a vereség katasztrofális is lehet, viszont a legtöbb játékos nem áll hozzá ilyen tragikusan. Megpihenés a rádiótól, a tévétől, a kompjútertől, a könyvektől nem megpihenés, de fölfrissíti az embert, és a kikapcsolódás is. Így előssük az időt, nem azért jöttem játszani, hogy nyerjek, hanem egyszerűen, hogy részt vegyek, itt legyek az emberek között és szórakozzunk. Szabadon csapkodja a lapokat a fiataltól a polgármesteren át a legidősebbig mindenki. Még a 78 tagú mezőny egyetlen női tagja is, akire eleinte rossz szemmel nézett a férfi társaság. Nagylánykoromban sokat játszottunk itt téli időkben, nem mentünk sehova, nem otthon szórakozásból kártyáztunk. Így aztán otthon is elég sűrűn összejött a társaság is kártyáztunk. Tavaly jöttem egy illető helyet játszani, mivel nem tudott jönni, és úgy döntöttem, hogy az idén benevezek. Egyelőre kiélezett a küzdelem, és már csak néhány hét maradt a január végi gáláig, amikor a temerini 8. dardli bajnokság helyezettjeinek a hagyományok szerint malac, pulyka vagy éppen kacsa lesz a jutalma.